Ebben a videóban az egész éjszakát fenn fogjuk tölteni ennek a háznak a tetejében. Ja, amúgy így egyedül felvenni elég krepi. Hú, mennyi minden van itt. Azt nem tudom, kettőtök közül melyik az idiót, aki bebújna a szekrénybe. Reggel 6-ig itt kell üljük. Van velem magor, mint mindig. Illetve egy nagyon különleges vendégünk, akit már ismerhettek. Olyat mosolyogtál, elment a fókusz. Szóval Mr. Originality Csabika is itt lesz ma velünk. Erről a padlásról egyébként még azt érdemes tudni, hogy egy kicsit ilyen elhagyott. Az elmúlt 4-5 évben nem volt senki. Na mi a f*** csinál valaki fent a padláson? Ebben a videóban ez most kiderül. Lesz rengeteg régi bútor, rengeteg kosz, meg három idióta. Nem mindegy. Ami nagyon fontos az az, hogy mind a hárman egyenként 5 darab cuccot vihetünk fel, úgyhogy most megnézzük mik azok. Hát már lassan sötétedik. Te madzagot. Azt miért? Én megmondom magam, felkötöm magam. Bicska. Igen, zavágom már az ereimet. Jó alkotó, hogy egy telefon. Meg még egy takarót. Hoztam egy hálózsákot, az olyan hálózsák, hogy dombolott és elúszok vele. Gondolom műzésképpen kerestem az ember nem mérgelődjemet. Ami nem fog mérgelődni. Ez pedig rádió címszó alatt hoztam. Telefonkönyv, üzenetküldés. Már hogyha unatkozok, zenét hallgatok. Nem baj. Egérfogót? Ne. Elteszem valamelyik sarokban, nem ott, ahol aluszunk, akkor legalább nem az éjjel én fejemén fognak végigmenni, nem ezt fogják. Patkány, egér, ilyesmi simán lehet. Én hoztam egy telefon, mint mindenki más, de egyébként csak ezért hoztam. Párnát, amihoz nincsen hálózsákom. Hoztam egy laptopot, ha akarunk filmet nézni. Plusz én is viszek egy pokrócot. Meg nyilván a kamera és az összes többi tartozéka, ezt betudtuk az ötödiknek. Megnézzük, hogy egyáltalán hogy lehet felmenni. Itt nagyon hideg lesz. Érzed ezt a levegőt? Igen, igen. Ezt a hullaszagot. Hát aztán megszokott. Mik fütyegnek ott fenn? Jaj, tényleg! Lóg minden. Itt van egy fél hulla. Jó, mennyi minden van itt. Hát itt reggel tudok alkotni. De nem arra. 6 óra körül volt már, szóval felpakoltuk az összes cuccunkat, és igen, kaja, stb. Nem számított bele az öt dologba. Úgyhogy kezdődhetett a 12 órás éjszakai padlás kihívás. Vagy mi? Ezen a lépcsőn részegen nem mennék, az biztos. Gondolkoztunk, hogyan lehetne fény, hogy a videóban ti is lássatok valamit. Ne ugassál már! Ne csukd le! Mert? Ha nincs lappancs rajta, hogy megfogjál, és húzzuk fel, hogy nincs csukd fel. Jó, ne csukd, itt maradunk hát örökre. Adjál. Tessék, kész. Valljuk be, nem úgy néz ki, mintha egy luxus szállodában lennénk. Szóval úgy döntöttünk, körbenézünk, hát ha találunk még valami hasznosat. Mondom... hasznosat? Jú, milyen kosz van, nézzük a földet. Itt lóg egy takony. Jú, a fejetek fölé nézzetek, basszú! Itt a barátom a íze, Star Wars-ból. Arturito vagy, nem? Arturito. Jó, basszus, itt fogunk egész este lenni. Az mi az ott? Ezt mondom. Tehát ott van egy feljárat, azt ugye látom. Bárki fel tud jönni. Mi? Valaki fel tud jönni, de akkor eddig feljött. Van egy jó ide, vannak matracok. És szerinted abban matracban mikor feküdt bárki is utoljára? Fog. Itt ilyen ős emberek írása van meg minden. Figyelj, látod ezt? Indian. Indian. Indian se karácsony fa. Zombi apokalipszis ellen tették ide ezt a szekrényt. Második világháború. Ez lesz a vécénk. DJ Falusi Marshmallow. Találtunk pár érdekes dolgot, amit majd később még felhasználunk. Viszont megint az volt a kérdés, hogy mi legyen a következő lépés. És megint rímelt is, úristen Csongi. Mit fogunk csinálni reggeli? Ember nem érgeli, hogy ez lerottam a csapdámat. Hova? Hát este meghalljuk, hogy lesz a mozgolódás. Remélem nem. 19:02. Most jön az a rész, amiről Csabika nem tud. Úristen, be leszek darabulva. Igen, igen. Hol van a láncfűrés? Mi van? Bújócskázunk. Életem utolsó hunyócskája lesz akkor ez, vagy... Igen. Hogyha megtalálunk, akkor meghalsz. Tényleg, ha nem találunk meg, akkor is. Na, hogyha akartok bújócskát, akkor iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot. Azt, hogy mi honnan fogjuk tudni, azt nem tudom. Írjátok le a komment szekcióba, és majd kitaláljuk, hogy mit válaszoltatok. Új, már jó valág van. Jó, mekkora köcsök. Milyen kosz van itt, meg pók, meg minden. Na, még van 36 másodperc, de azt mondták a regények, hogy mehetek. Ja, amúgy így egyedül felvenni elég krepi. Jaj, már hideg van, hely. Mit kell csinálni, akit megkapok? Nani? Ez ki az, Magor? Az te vagy, Feketévi. Te vagy a következő hunyó. Fogadjuk izé jobban elbújt. Hát ő igen. Hú, de itt olyan kosz van, hogy át kell húznom a másik gagyámot, ha én mikor megy. De ennyire látszottam. Cipőd világított. Ennyire látszottam. Hát meg nem, már nincs itt a csorró, hátul bejut ide, akkor tesz. Ja, ez nem így volt a tévé, izé? Itt van, ne? Fogtam egy nagy patkát. Mi az, hogy ez nem így volt? Te honnan tudod? Láttam. Random egy ekkora padlásból kiszúrtad azt, hogy ez a doboz nem itt volt? Persze, nem itt volt. Hát én beszarok ezen az emberen.
nem tudok kijönni. Akkor jó. Ez úgy el fog bújni, hogy soha többet nem találjuk meg. Most lesz 8 óra, szóval 2 órája vagyunk fent. Oda beférsz, ez így meg. Tudom, azt nézte. Nem tudom, hova bújjak, na. Ajaj. Nem tudom visszahúzni. Menjünk megkeresni pár embert. Külön kihívás az, hogy ne duvadjál be feljövet közben. Azt mondja, hogy szerintem úgy bementek az izébe. Érdemes megnézni ezt a felvételt, mert gyakorlatilag egy milliméteren múlott az, hogy ne bukjak le. Ja. Ó, basz, lefejeltem valami. Hó, vannak ezekkel. Van már egy biztosítva. Tényleg nem találok semmit, senkit. Ne dobigáljad, te fa! Honnan dobnak? Szia, Csongor. Mi a fasz? Ott láttál meg az megükon? Igen. Bazd meg, én azt hittem, hogy nem látsz be. De, itt van Csabika is, a cifődet látom, te fa! Sziasz! Na, akkor mász le, Csongor, egy utolsó körnek. Na, mehetek? Ez gondolom, igen, akkor. Tényleg para egyedül feljönni amúgy. Ha, de Csabika nagy fájba dob valamivel. És eddig mindig mindenki a jobb oldalán bújt el, úgyhogy most tuti valahol a bal oldalán lesznek. Mondjuk oda biztos nem bújtál be, a százas. Hú, hallottam valakit mozgott. Megvan, mit csinálok. Itt fogok állni, meg sem mozdulok. Úgyis valamelyikötök meg fog mozdulni, mert el fog állni a lába. Akkor játszunk csendet. Bármennyire is tudtam, hogy rajtam kívül még ketten fent vannak a padláson, annyira szorongó érzés kapott el ott egyedül a sötétben keresgélni. Azt nem tudom, kettőtök közül melyik az idiót, aki bebújna a szekrénybe. Jó, hova tüntetek el? Várjál. Aha, látok egy hajat. Magorosz. Szevasz! Ennél jobban nem lehet elbújni. Hát, ez tényleg jó volt amúgy. Viszont Csavikát megint nem találjuk. Vagy megint hallottam valamit. Oda bújt, ahol voltam, mert ő úgy gondolkozik, hogy én úgy gondolkozok, hogy nem bújnék vissza a helyemre. Ezért inkább visszabújt a helyemre. Micsoda? Ez a szék nem így volt, ez biztos. Itt van! Gondolod, hogy itt csak rominaság, most nem jössz ide hátra. Hát de itt bújtam el az előbb, te hülye. De mit tudtam, hogy te hol mentél? Nem baj, te nyertad meg mind a kétszer igazából. Na jó van akkor. Mi tagadás, nagyon jól éreztük magunkat, viszont minél jobban merültünk bele az éjszakába, annál hidegebb lett. Az a baj, hogyha már ő veszi fel a kabátot. Itt a gardrób. Azt mennyi ruhát, hát te nem fogsz megfázni, basszus. Magor már remeg, a lába. Akartam is mondani, ha most a metró aluljáróban lenni a csöves, dobtam volna egy 300-ot neked. Nem gondolnátok, hogy mennyi mindent lehet egy padláson csinálni. Ijesztő sztorikat meséltünk, hallgattuk, hogy a részegek veszekednek az utcán, társasoztuk, a laptopot konkrétan elő se vettük, aminek egyébként örülök. Faszom! 22 óra 17. Én is magamra húztam ezt a paplant, vagy takarót. Úgyhogy most jön el az a pillanat. Észbe se kapsz, és elindul az egyenes. Szóval azt akartam mondani, hogy most jön el az a pillanat, ahol már mindegy, mit csinálunk, csak mozogjunk, mert kicsezett hideg van. Az az 5 fok, azt szerintem nagyjából reális, mert szerintem itt fent is annyira. De addig ültünk itt a székekkel, meg beszélgettünk, hogy egyáltalán mit lehet csinálni, mert megfagyunk, hogy arra jutottunk, hogy mindenki megcsinálja a saját kis fekvőhegy. Meg vagyok fagyva. Egészségedre. Isten, Isten. DJ Borkány lekötő gumi, a chestonos. Gyere, nyomd meg jó, kocinta. Hatalmas buli volt, következőkor meghívlak titeket is, ígérem. Viszont így hajnali egy körül már ideje azért megcsinálni a fekhelyünket, mert hideg van és álmosak is vagyunk. Tetőköt azért nem érek. Van egy akkora kráter, azért valaki ilyen belefingott volna. Figyeljetek, hogy jól van, verd össze magad. Szék, alatta egy doboz, még egy szék és deszkával. Kirakja. Az én elképzelésem egyébként az, elővettem egy szánkót, majd ráraktam két ilyen szivas darabot, és majd még rakok rá egy ilyen terítőt, ami tiszta, hogy ne a koszos izén feküdjek, de azt látom, hogy van éjjeli szekrényed, konkrét polcok. Mit akarsz rá tenni? Hát bármit, figyelj, ugye itt telefonom, biztonságban érzem magam. Van
vagy megtart, vagy összeesek és leesek a pincébe. Amúgy kinézetre nagyon jól néz ki, az enyém az emellett konkrétan olyan, mint hogy csak egy sima matrasz lenne, de legalább egyenes. Hát úgy nézem magam, mint a koporsóba. Na jó, ez kényelemre szerintem vehetetlen. Végig rajta vagyok a szánkon, és a szánka alapból puha, plusz még egy matrac is van alattam, szóval annyira puha az egy lábtartó. Nem. Na jó. Lássuk, hogy a Csabika is. Nem vagy normális hely. Kiszámoltad izével? Méteressel, hogy mi, hogy fér be? Szemmérték. Hát szerintem meg vagyok. Írjátok le a komment szekcióba, hogy tetszenek az ágyak, és szerintetek ki a jobb. Villanyoltás? Azt a mindenit. Hát csak azok, én azt kell mondjam, hogy szerintem Csabika mérföldekkel megnyerte ezt. Látod, de azt kérdezted, mire jó pót? Hát cipőtárolni, munkás kesztyűt. Azonban én egyszerűen nem tudtam elaludni, úgyhogy próbáltam beszélgetni velük. Vagy osztáltávon... Fogd már be! Főleg azért is nem, mert ez a lakás úgy önmagában is para, nemhogy a padláson. És hát hallottunk érdekes dolgokat. Te is hallottad? Igen. Az mi volt? Nem ti voltatok? Nem. Kezdődik. Lentről jött, de az azért jó, mert be van zárva minden, és lent nincs senki. Honnan tudottál? Hát remélem, hogy nincs senki, ez mi volt? Annyira tiszta volt a levegő, és úgy behallatszott minden, hogy egy adott ponton felébredtem arra, hogy azt hiszem, hogy el fog ütni egy vonat, mert hallottuk, hogy az állomáson végigment. Viszont legalább a régi pokrócok nagyon melegek voltak, úgyhogy a 4 fok ellenére mi egyébként tök jól megvoltunk, és tulajdonképpen átaludtuk az egész éjszakát. Hát mármint, hogy hajnali 3 után. Olyan hideg volt az éjjel, hogy a fókusz sem működik most a kamerában, mi van? Ezt nem mondanám, hogy életem egyik legjobb lakhelye volt, vagy fekhelye, vagy alvóhelye. Hallottaknak a kosorpú. Na, reggel vicces kedvem vagyok, mert nem aludtam valami sokat. Vagy kétszer felébredtünk ilyen 3-4 körül, nem tudom. Magamra ránéztem, te is fázol? Én is. Na jó van, akkor ezt megbeszéltük, és visszafeküdtünk. 7 óra. 58 óra van. Ami azt jelenti, hogy tulajdonképpen már lejárt a 12-ről, sőt több is, de ez csak azért van, mert elaludt. Soha többet nem akarom látni ezt a helyet. Kényelmes volt amúgy a hátadnak, nem nyomott? A leírásban Csabikának is a csatorna, iratkozzatok fel, mert mindentől nyert a mai nap. Nézzétek meg azt a szemet. Ide is iratkozzatok fel, ha tetszett. Hát akkor dobjatok erre a gerendára itt ne. És akkor találkozunk következőkor, mint mindig. Hát nem mint mindig, de most ő Csabika volt. Csukláblutláb mindenkinek, szervusztok és... Hello. Csináljunk valami kaját. Rántoktok 1 dl magorvér, 2 csongiláb. Jaj.